Az ivótáskád itt hagyod? Amúgy mondanám, hogy van egy újabb Zeusunk, de... Most hol jön ez? Beton. Olyan, mint a beton. Show me the tattoo. Nekem volt ide kikészítve. Hello, Kangál. Wow. Na mit szóltok? Nagyon beteg, na itt a szerkezet. Az anyád, Mercie. A lényeg az, hogy a végén minden jól alakul. Hogyha nem, akkor még nincs vége. Hello, cső, megérkeztünk! Mit csinálsz, Alpál fejedelem? Jó reggelt innen Ankarából. Az a helyzet, srácok, hogy a török kávé az... Ők inkább teások, úgyhogy szerencsére az Ótin Románia megoldotta ezt a problémánkat, és most főtt le egy nagyon-nagyon finom espresszó. Ez egy olyan bivaj espresszó, hogy fújújúj, az EKG-t kiegyenesedik tőle, és megelőlegeztük magunknak a kávét a reggeli mellé, mert valószínű, hogy... Ja, csak nem jó mutatom, srácok, hoppá, ezt nézzétek, Attilának az új bögréi. Kocintuk a kávéval. Kávés kocintás. Na, egészségünkre pakolunk és húzunk a csába, mert ma egy elég maratonszak, vagy hát relatív maratonszakaszunk lesz. Ehhez a kalandhoz viszonyítva az egyik leghosszabb, 700 valamennyi kilométer. Igyekszünk minél közelebb kerülni a híres törökországi Dark Canyonhoz, és holnap fogjuk azt megnézni. Terveink szerint lehet becsatlakozik egy pár motoros, mert itt vannak a környéken és írtak nekünk, hogy szívesen gurulnának velünk, úgyhogy mindenképp tartsatok velünk, megyünk reggelizni, és utána irány az út. Beton, olyan, mint a beton. Nézem, hogy olyan friss vagyok én, mint egy ma született, de nem annyira, nem baj. Nézzétek csak. Olyan, reggeli. Sokan kéritek, hogy mutassuk a kajákat, hát mutatjuk a kajákat. Nem olyan rossz amúgy a kilátás. Itt egy hatalmas nagy stadionnál nyomjuk. Nem vagyok focis, mert azt szoktam mondani, hogy a labda nem benzines és nem nagyon tudom irányítani. Na, gyorsan eszünk, felpakoltunk és adios amigos, elmentünk. Az ivótáskád itt hagyod? Egy sör, tesó! Egy! Jobb volt nélkül, nem volt olyan nehéz. Szándékos volt. Jaj, add ide visszateszed! Na, akkor induljunk el még egyszer, Attila. Majdnem itt hagyta az ivótáskáját. Testvéreim az útban. Indul a mandula. Kicsi csípőbe melegítés, bár reggel tornáztam azért. Turn left, jó? Elhagyjuk Ankara városát. És mára rohadt sok kilométerünk van, 700 valamennyi, bár azt vesszük, hogy a robogó a 7.30-at is csináltunk, igazából nem a világ összes kilométere. Haladósra kell vegyük ma. Annyi, hogy a tegnapról tankolásunk van, 470 kilométert mutat az üzemanyag, hogy annyit tudok menni. Azért nem rossz egy 20 literes üzemanyagtanktól. Hogy tetszett a tegnapi rész? Mit szóltok ahhoz a Burj Babashoz? Azért állítólag valami kuwaiti befektetők voltak, és több mint 50%-a el volt adva már a házaknak, csak aztán a 2018-as válság talán tönkretette a bizniszt, és azért csődölt be tulajdonképpen az egész, és vissza kellett adni a pénzeket természetesen. Na, sajnálom, ez van, attól nekünk a kaland folytatódik. Valaki írta, kicsit úgy a bicska megmozdult a zsebembe, de semmi komoly. Írta, hogy nagyon unalmas, amit csinálunk, 10 évvel ezelőtt nagy szám lett volna. Most már mindenki ezt csinálja. Hát érdekes módon még itt az úton senkivel nem találkoztunk, aki ezt csinálja, és mondjuk onnan a környékünkről való, vagy magyar, vagy akármi. De, na, az ilyen embereknek azt szoktam írni, hogy oké, akkor vagy mutasd meg a tiédet, hogy te mit csinálsz, ha már ennyire véleményt tudsz erről alkotni. Amúgy mondanám, hogy van egy újabb Zeusunk, de szerintem többet nem fog írni, vagy én sem fogom őt többet itt reklámozni. Nem is tudom, annyira jelentéktelen volt, hogy a nevét se jegyeztem meg. Vagy pedig azt szoktam mondani, hogy akkor görgessé tovább, barátom, nem kötelezlek én, hogy megnézed a videót. Ez van.
haladunk, csak gondoltam, ezt elmondom nektek, hogy tudjátok, hogy nem mindenki pozitív. Nincsen olyan óriás forgalom szerencsére. És az éjszaka, képzeljétek, negyed egy körül sikerült befejeznem a vágást. Hosszabb is lett ez a rész, mármint az a rész. De úgy voltam vele, hogy ha már van anyag, akkor, és ilyen sokan is, ilyen nagy számban nézitek, akkor nem veszem el a varázsát, hogy egy rövid videó, mert ugye az előző nap rövidebb volt, az isztambulos. De annak is megvan a varázsa, lesz még ilyen majd Samarkandban, meg egy-két helyen, ahol városnézés is lesz. Úgyhogy ilyen finom, vegyes motorozás inkább, de azért mutatunk más dolgokat is. Hiába is, hogy mondják, hogy unalmas. 10 éve kellett volna megmutatni. Hát csak igen, csak 10 éve kaputelefonnal kellett volna filmezzünk, vagy nem tudom. Nem, na azért már voltak GoPro-k, de tudjátok mi a véleményem a GoPro-ról, a DJI az DJI. Amúgy elég kevés ilyen Atatürkös cuccot látok itt mostanában, régebb több volt, vagy lehet, hogy délen sokkal nagyobb az Atatürk kultusz. Ugye ő volt a modernkori Törökországnak na összementek, na? Modernkori Törökországnak a megalapítója. És nagyon sokan szeretik, minden 5. autóra fel van írva hátul, hogy Atatürk, meg az aláírása, meg ilyesmi. Na. Úgy látszik itt Ankarában nem, de amúgy Ankara a főváros, nem Isztambul, ha jól tudom. 33 km, amíg még kimegyünk a városból. Ja, és valaki írt a kommentbe, hogy mondjam meg Rolinak, hogy menjenek motrot venni, üzeni Peti. Remélem jól mondtam a neveket. Na, nem lesz ilyen szívküldi szívnek, hogy mondd meg Marikának, hogy még mindig úgy szeretem, mint először, mikor megláttam a szénakazal sarkába. Csak ezt így most első és utolsó alkalommal így elmondtam. Remélem jól mondtam. Mekkora ez a város, uram! Mondjuk Isztambulban 5-ször ennyien laknak. Na ne Atatürk! Tegnap láttam egy óriási nagy plakátot, és azt írta rajta szó szerint, hogy Alpár Group. Csak kár, hogy későre vettem észre, nem tudtam levideózni, na de tudjátok ki az Alpár Group? Hát ti, akik néztek engem a Youtube-on. Úgyhogy hello group! Testvéreim az útba, azt kellett volna írja. Na mindegy. Na mit is mondtam az előbb a forgalomról? Valaki emlékszik? Azt a kurva 3 milliós város mindenségit. De mi van? Valami baleset van. Most hol jön ez? Ja nem, ő csinálja itt mellettünk, jó? Menjetek a francba! A nagy nyavajátokba beli, ezt mondta törökű. A big nyavajátokba, hogy Gerebenes Karcsi mondja. I've been gone in a million flashes to do with the man in the masses, fading away like a phoenix to rise from the ashes. Don't tell me society's classless. Irányítanátok a helyet, itt áldogátok. We're chilling around on the asses, getting me high but I still keep an eye on the assets. 'Cause I got my Porsches. Haladgatunk. De azért még van egy 300-as Samsung, és onnan Samsung, és onnan még van legalább 300, úgyhogy ma lesz mit menni. De nem ilyen érdekes, szép a táj. Milyen menők ezek a sárga valami bokrok. Ez már nem repce, de sárgálik. Valahogy így képzelem el Mongóliát is. Csak lehet, hogy még laposabb egy-egy helyen, de majd, ha Isten megsegít és minden bolygó úgy áll, meg minden úgy akarja, akkor meglátom. Cindy voices got my ticket to the sun. I got fat on the fortune cookie monsters always aching in my lungs. Egyetlen egy dolgot nem csípek, és egyre többet látom, hogy a törökök szép magyarul leszarják, mennek, lehúzza az ablakot, kidobja az üdítős palackot, a Red Bullost, a csokis papírt, meg mindenféle szarságot, és ezt azért úgy nem csípem, na de nekik ez az a baj, hogy természetes,
ki nem állhatom az ilyen. Tegnap Attilára rádobták Ankara bejáratánál a Red Bullos dobozt. Csávó nézett, hogy mi van. Hát nem így kéne. Ti nem így szoktátok? Amúgy, aki most kapcsolódott be a kalandba, annak elmondom, hogy úton vagyunk Mongóliába Attilával. Tavaly voltunk Afrikába, Dakarba, és most úgy döntöttünk, hogy ha már voltunk ilyen délre, akkor menjünk egyet keletre, és kb. 60 nap, 25 000 kilométer, Közép-Ázsia, Pamír-fennsík, Kazahsztán, Üzbegisztán, Tadzsikisztán, ugye, Kirgizisztán, majd vissza egy kicsit kazah, orosz, és majd mongol. Úgyhogy ha tényleg most kapcsolódtál be, akkor ajánlom figyelmetbe az előző részeket. Van a playlistem a YouTube-on, a Kaland a világ végére, ott megtalálod. És na, közben itt van egy fix radar, már megint. És hogyha nem vagy feliratkozva, akkor 2 kattintás, feliratkozás és kis csengő. Ding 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 ding. Gyorsan egyet tankolunk, mert akkor nem kell megint megálljunk, még van 458. Nekem még 120-ra elég a nafta, úgyhogy itt most van egy Total Energies, ott ha meg suppincsuk. Yozgatba vagyunk, hogyha valaki kérdezné. 62,79 a benzin, az azt jelenti, hogy 6 lej valamennyi, 1 euró 10 cent. Be kell írja a rendszámot, és akkor utána tankol a fickó. Így működik itt többnyire mindenhol Törökországban, nagyobb kutaknál. Show me the tattoo! Nézzétek meg! Hayabusa! Azt a virsli kereket nézzétek! Azt a biciklinek! Szerintem egy-egy ilyen highbike-nak vagy valaminek még vastagabb a kereke mindez. Kaptam ajándékba valami sárga krémet, megkóstoltam, de nem olyan finom. Goodbye! No, hát nem akasztottak meg, szerencsére. Csak megkérdezték, hogy honnét gyűjtünk. Ima idő van. De volt az a Merc is, az a zöld régi Merc is. Na őt viszont szerintem megakasztották, mert oda félre volt kapva, az előzgetett minket egy pár szó, mi is őt. Neki most nem adta ki. A kedvetek ér, plusz azért, hogy én is lássak. Jön egy kis mosás, azt a sárga trutyit onnan valahogy le kéne mossam, de tényleg. És itt láttam egy rongyot is. Itt van a rongy! Az ezt. No, egy kicsit töblítsük ki. Minden van! Ez nekem volt ide kikészítve. Fúha. Nem volt jó íze, frissen se. Most már nem kóstolom meg. Csak a jobb kilátás véget. Ezt ide lerakom, ha erre jártok, mossátok meg a szélvédőtöket is. Fel kellett húzzam a szellőzőket meg az ibzárt, srácok, mert 23 fok van, de olyan hülye szél van, úgy fúj rendesen. Bocsika, rendesen éreztem, hogy kezdtem átfázni. Srácok, az előbb úgy rám húzott egy kocsi, hogy szinte baj lett belőle. Én nem tudom, hogy nem vett észre, jöttem a belső sávon, előztem. Ő is akart valamit előzni. Szinte koc lett. Oda kell figyelni, mert más nem figyel oda helyetted.
Láttad, a másik szinte rám ment. Látszott, hogy szanul ment már. Azért is először gyorsan mehet. Az aszfalt színe megváltozott, az időjárás ugyanaz, és még van 330 kilométerünk, de itt nem tudom, ez a rész annyira nem is olyan különleges, nem is olyan nagy cucc, viszont erre visz az utunk, úgyhogy muszáj haladjunk. És nagyon jó, hogy nem Magadanba megyünk, mert van egy lengyel csapat, aki indul oda, és meghiúsult a tervük, mert annyira rossz az idő, képzeljétek, hogy inkább úgy döntöttek, hogy hagyják a francba Magadant és elmennek Vladivostokba, és onnan aztán majd tovább, sőt már nem járnak a kompok egy-két napig, annyira szar az idő, úgyhogy alakulott arra fel a buli, de hát mi pont odáig nem megyünk, szerintem ez sokkal jobb lesz így több szempontból is, látvány is, kicsivel szerintem könnyebb lesz, de ezt majd aztán, ahogy szokták nálunk mondani, a végén számolják a libákat, nem az elején, úgyhogy majd meglátjuk. 199,9 2000! Yeah! Most már csak 23 000 van hátra. I pray for the game and my stashes, but I won't be a part of the masses. There's a war in my heart, gotta play my guitar, gotta practice. You went to school for the fascists. I was there, but I skipped all the classes. Valaki írt a kommentbe, hogy nagyon tetszenek a videók, és reméli, hogy kitart a lelkesedés végig. Na hát, köszönöm szépen, örülök, hogy tetszik, és remélem, hogy tényleg kitart végig, de hát igyekszünk olyanra csinálni ezt az egész kalandot, hogy azért legyünk lelkesek. Biztos lesznek olyan napok, amikor fáradtak leszünk nagyon, vagy valami, viszont még bele is kell igazából szokjunk ebbe az egészbe, a szervezetünk is meg kell szokja ezt a napi több óra motorozást, meg ilyesmi, úgyhogy na, igyekezni fogunk, reggel mindig egy kicsit nyújtok, amikor engedi a szállás, mert olyan kis szálláson voltunk, olyan kis szobában valamelyik nap, hogy néztem, hogy oké, de hát itt semmit nem fogok tudni csinálni. Na mindegy, másik téma, vagy más téma, már nagyon-nagyon régóta el szeretném nevezni a Nordent. Próbáltam ilyen skandináv mitológiába keresni valami hozzáillőt, de nem nagyon találtam, vagy ami ilyen utazásos, meg ilyesmi, ilyen kalandoros, felfedezős, meg hasonlónak olyan neve van, hogy ilyen Fejrenmír, vagy mit tudom, tehát ilyet nem szeretnék. Úgyhogy ha van egy jó tippetek, hogy mi legyen a Nordennek a neve, Nordin kívül, mert azt nem szeretném, akkor írjátok meg, és hogyha valaki ír egy olyan nagyon jót, akkor majd el fogom nevezni. Amúgy az Attiláé, az Captain Baloo, mert hogy kék, fehér, meg piros, meg ilyesmi. Na, úgyhogy ha van egy jó tippetek, hogy mi legyen a motornak a neve, akkor várom a komment szekcióba. Cigi? We don't smoke, sorry. He also. I'm sorry. Most nem akartam elővenni a gyújtót, mert valahol a világ végén van. Na, a Google tud egy jobb utat. Lássuk, hogy olyan, mint amit a Waze tudott. Egy kis ízelítő az offroadból. Milyen új negyedek vannak itt. Biztos van ára azért egy ilyen house-nak. Most már hivatalosan is vége a szívásnak. Eddig se szívtunk olyan nagyon, hál' Istennek, reméljük, hogy nem is fogunk. Én már látom a fényt az alagút végén. Vannak azok a kutyák, a kangálok? Na nézzétek meg, kangál 41 km. Látod-e alpás ógor? Emlékszel, amikor mondtam, hogy csak eljövök ide? Lehet, hogy most el fogunk kanyarodni, de legalább már a közelébe jártam. Nő mekkora hegy. Tudjátok, azok a kangálok, amelyek olyan majdnem oroszlán kinézetűek, és méretben is azért jó nagyok. És például sógoromnak is van egy jó pár. Hát azért nem szeretném, hogyha a kutyák haragudnának rám, mert hamar elrendeznének 70-80 kilósok, azt se tudom, hogy mennyi.
Na, nem tudom, hogy átmegyünk-e a városon, jó lenne, nem másért, csak van középen valahol láttam a neten egy ilyen Kangál szobor, azt szívesen megnézném. De ha nem, akkor majd keressetek rá, ha érdekel, ha pedig nem, akkor azért iratkozzatok fel, mert biztos lesz itt olyan, ami majd érdekelni fog. Reméljük. A few minutes later. Hölgyeim és uraim, Isten hozta önöket Kangálban, Kangál településen. Meg fogunk állni egy kútnál. Hello Kangál, wow. Hogy voltak ilyen kutyaházak, itt tenyésztik szerintem, és ide járnak azok, akik még a világon tenyésztik ezt a fajta kutyát, szerintem. De hogyha valaki tudja jobban, akkor majd írja meg. Gondolom, hogy ide jönnek, és innen hozzák a tiszta vérvonalat, és akkor azt tenyésztik tovább. De milyen vár van ott fenn, hé? Akarok látni egy olyan szobrot, na! Getting right at the sources, say that you and me need one more for the road. Down and down and down we go, down like dominoes. Na srácok, én lemaradtam a kangálos szoborról, úgyhogy most vissza fogok menni Alpárnak. Sógoromat is úgy hívják, és mutassam meg neki, hogy mi a helyzet. De hova? De hova lehet félreállni? Sehova. Itt van a híres Kangál szobor, nézzétek csak! Na, ebből is mindjárt mindent elhagyok. Na, hello kutyus! I love Kangál. Hi. Down and down and down we go, down like dominoes. Down and down and down we go, down like Ezt a késztiket. dominoes. Down and down and down we go, down like dominoes. Na hát ennyi volt Kangál, most nem simogattunk kutyákat, egyet láttam a szobron kívül, aztán majd még nézek a reten. Vagy Oroszhegybe. Na, még 156 km a szállás, eddig jöttünk 535-öt. Hosszú lesz, én már szóltam, hogy bírjátok hátul. Ittunk egy eszpresszót, egy igazit, képzeljétek el, hihetetlen. Még itt a világ vége után is lehet kapni. Ja, és ez még nem is a világ vége. De amúgy jó a táj, szép, nem ilyen dombraszántások, vagy mik ezek? Blitzkrieg rock and roll. Don't you know? Jó kifolyt az Iron a hegyekre, mi? És én ma még aggódtam, hogy ma nem nézünk meg konkrétan semmit, hogy mit fogunk látni. Na tessék, mindjárt mutatom. Mi? Na mit szóltok? Milyen komoly ágyúval radaroznak, nézzétek csak, most állítja át. Mit csinál, most szedi le? Milyen idilli. Gyönyörűen süt a nap, végre 25 fok. Matyi, nézed, de hol vannak a kaptárok? Tudom, 10 évvel ezelőtt kellett volna, most már mindenki ezt csinálja. Na bocsi, hogy én is ezt csinálom. Nagyon kemény a hely, de jut eszembe a gondolat, ez még csitkó frizura se ahhoz képest, hogy mi lesz még. Úgyhogy mindenképp maradj velünk, iratkozz fel, nyomd be a kis csengőt, hype-olj, lájkolj, támogass Revoluton, ha szeretnél, hanem az se baj. De mindenképp gyere velünk erre a túrára, mert ez nagyon kemény lesz, az biztos. I've been driving the Queen Street to that new midnight
always, always on my mind. And I'm gonna raise my kids in Penny Bridge and live it till I die. Gotta set it in motion, drink the ocean, ride and wave into the night. Down and down and down we go, down like dominoes. Down and down we go, down like dominoes. Down and down we go, down like dominoes. Down we go, down like dominoes. A tegnapi epizódban említettem, hogy a Rytrack szervez Törökországban, meg máshol is túrát, viszont elfelejtettem egy nagyon fontos dolgot, hogy kedvezményt kapsz 5%-ot, hogyha a jelentkezési lapba kitöltöd azt a részt, hogy hol hallottál a Rytrackről, meg a túrákról, és beírod, hogy a Youtube-on Alpártól. Na úgyhogy ha jelentkeztek, ezt ne felejtsétek el beírni, jó? Köszi! Győzöm nyomkodni a kamerán a gombot, nézzétek meg, mindjárt elnézem itt a kanyon. Nagyon beteg, na itt a szerkezet. 11 kilométerre van a szállásunk, 10 percet ad, pont 7:00-ra érünk oda, amikor megy ki a tegnapi videó. Hol van a Kangál? Szia Kangál! Voltam nálatok! Fú, nagyon kemény srácok, ott szembe az a hegy, még hófehér, ott a másik, a nagy mögötte. No words. A few minutes later. Megérkeztünk. Ide már kiírtam, hogy hova. 2 perc múlva és 650 méter múlva ott vagyunk a szállásunkon. Az anyád, merci! Hú! És itt most lecsorgunk ezen a csodálatosan szép török kis városkán. Te nem fordulsz ide rám, ugye? Velük vercőki bástya. Na mit szóltok, milyen volt a táj errefele? Itt a vége nagyon kemény lett. Van egy jó mondás a filmből, amit nagyon szeretek, a 100 Foot Journey, 100 lépéses utazás, vagy nem tudom mi a neve. A lényeg az, hogy a végén minden jól alakul, hogyha nem, akkor még nincs vége. Na de mi ide a kaslag be kell menjünk. Ó, azért nem ez a hotel, nyugi. Kaskaloglu Hotel, az anyátok. Ott van lenni. Hello Hotel! És itt vannak a GS-ek. Jó ez a hely, te jó néz ki. Ha Arad 71 ADV, mintha román rendszám lenne, nem? Na, hölgyeim és uraim, kiveszem üresbe. Azt mondja, mondok adatokat, ahogy szoktam. Tehát TripInfo, 695 km, 4,4-es fogyasztás, és az átlag sebességünk 92 km/h, úgyhogy nem mentünk autópályán. Az betyár, és a total trippünk idáig 2287 km. Meg vagyok elégedve. Jó! This is the hotel. Ott valamit ír, valamilyen de hát azt úgyse tudjuk elolvasni. De szerintetek oda fogok ezt ikért ragasztani? Hát még szép, hogy igen. Hello, cső, megérkeztünk! Pss! Tudod, milyen átlagot csináltunk? 92 km/h. A few minutes later. Na srácok, most értünk be a szobába, eddig nem is jártunk, behoztuk a csomagokat, 36 euró volt 2 személynek, egy éjszaka reggelivel, és mutatom a szobát. Egyszer mutatom a fürdőszobát a változatosság kedvéért. Azt a mekkora bassz!
Hát ide a motrokat is behozhatnánk, simán, nézzék. Nem ő fölszinten vagyunk, simán toljuk be. Belökjük a motrokat, tusoló, Attila, Hello, hello. ez reméljük nem fog kelleni. Na, így néz ki, van ilyen pinki-linki szappan ügyesen, és ez itt a szoba, totál rendben van. A kép egy kicsit ferde volt, de hogy mivel alul is felül is ki van fúrva, megfordítottam, és szerintem most már vízben van. Max a virágok ránk esnek éjszaka. Na, a lényeg az, hogy este 9 van, ma nyomtunk szinte 700 kilométert. 5 kilométer hiány. 5 kilométer. Adjunk volna-való. Jó, 700 kilométert, áfával meg mindennel, és még most fogunk neki, úgyhogy éjszaka 1-2-ig tuti, hogy fent leszünk, de holnap nem indulunk olyan korán a Dárkányomba, mert úgy hallottuk itt a vendéglátóinktól, hogy eléggé tele van turistával. Megpróbáljuk megmutatni, amit lehet, de hogyha nagyon durva menet van, tegyük fel egy ilyen transzfogaras jellegű dolog, akkor majd legközelebb. Sötétkanyon Kirgisztánba. Például. Azt mondd már el, légy szíves, bocs, hogy belopofázok, hogy mennyi volt az átlagunk autópálya nélkül? Autópálya nélkül jöttünk, 92 km/h volt az átlagunk, úgyhogy azt szerintem nem rossz. Majd aztán a határkilépésnél meglátjuk, hogy a radar ezt hogy díjazta. Ezt meg tudom mutatni, a pár én mutattam, mert mindegy, majd az én távlapodban megnézik. Látszik az a sok? Hát itt Törökország bogárgyűjteménye. Vagy Ja, annak és egy azt része. mondtam, hogy lehet, hogy a magyar nyelven jobban kitaláltak, azt mondtam az én követőimnek, hogy aki kitalálja, hogy hány bogár van ezen a szélvédőn, akkor azt elviszem neki a motorral. Aki megmondja, hogy milyen bogarak, akkor annak neki adom motort. Jó, akkor most Attila nem videót fog vágni, hanem neki is megszámolja, hogy azért legyen biztos. Hívunk egy török közjegyzőt, hogy azért az is legyen tuti. Na jó, elég a hülyeségből, fáradtak vagyunk, kész vagyunk, mint a matek lecke. Találkozunk holnap. Sziasztok!